Tisztelt konferenciakor folytatjuk a délutáni időszakunkat, és a következő előadónk Viski Béla professzor úr, akit különösképpen nem kell bemutatni. Kaposvár Teológiai Intézet rendszeres teológiai tanszékének a professzora, lelkipásztor is volt, Pápásboly Tudományegyetemen is tanított, és 13-tól van itt ebben az intézetben. Professzorként számos munkának számos gyümölcsét, tevékenységének eredményeit ismerjük, és szeretettel várjuk az előadást, aminek a címe 400 éve született Blaise Pascal időszerűsége. Köszönöm szépen, és hát a naptári évet tekintve egy kicsit most már több, lehet, hogy 401 is, hova tovább, még nincsen egészen 401. Ugye 23-ban született, 1623-ban, 200 évvel Petőfi Sándor előtt mondjuk, de az apropója mindenképpen ez volt, és itt a Pascal magyar recepciója kutatása során találtam például egy érdekes szöveget itt a könyvtár levéltárában 1962-ből, ugyanis 1662-ben hal meg Pascal, tehát akkor Pascal halálának a 300 éves évfordulójára emlékeztek, és érdekes módon, tehát 1962-t írunk, a romániai, ugye még Giorgio Díjas rendszere volt, kemény kommunizmus, még Ceausescu előtt, ugye mert ő 64-ben van, és itt a teológián úgymond hát ki van adva valamilyen titokzatos felső utasítás révén, hogy kell egy békét, világbékét támogató beszédet tartani, és ehhez javaslatként szolgáltatják Blaise Pascal nevét, mert hogy történetesen 300 éve halt meg, és hát akkor beszéljünk Pascalról úgy, mint aki síkra szállt a világbéke mellett. És tényleg az intézet egy unitárius tanára megírta az 5 oldalas értekezését Pascalról, de ezt csak zárójelben mondom el, hogy az évfordulók miket képesek generálni, és tárgyszerű és tisztességes kijelentések hangzanak el ebben az előadásban. És a világbékével meg úgy kötötte össze, hogy Pascal, aki ugye nagy tudós volt, a természettudósok sorában is kiemelt helyet foglal el, mennyire fontosnak tartja mégis a szeretetet, a szív bölcsességét, azt, hogy az igazi megismerés nem csak racionális megismerés, hanem intuitív megismerés is, és hát nem igaz, mi egyház is tulajdonképpen egyfajta intuitív megismerést propagálunk, tehát Pascal valóban síkra szállt a világ békéért. Úgyhogy így szállok én is síkra, nem tudom pontosan miért, de tény, hogy 400 éve született. Teológusok voltunk, amikor 1983-ban vagy 4-ben, 83-ban megjelent Pascal gondolatainak az első teljes kiadása. Magyar recepció tekintve 1831-ben jelent meg kisebb szövegek, aztán 900-as évek elején kezdtek el vele foglalkozni, de igazándiból, ahogy azt megállapítja például Vajda Mihály filozófus, igazándiból a 20. század harmadában kezdtek el ugye a magyar gondolkodók Pascallal foglalkozni. Részint a posztmodern szellemiség, amelyik túl kíván lépni a modernitásnak a ismeretet tekintve egy forrás elméletén,
egyedül a ráció. Ez a posztmodern érzékenység valamiképpen alkalmasabb volt Pascal gondolatainak a befogadására, annak a befogadására, hogy hogyan próbálja Pascal harmóniában látni az ismeretnek ezt a két forrását, ami a ráció és ami a kijelentés. És hát ennek a 20. század harmadik felében felelevenedett magyar Pascal recepciónak az egyik komoly és kézzelfogható gyümölcse, Pavlovics Tamás, Szegeden tanító professzor, minden idáig magyar nyelven, magyarul egyedül megjelent magyar Pascal monográfia, amely éppen olyan komolyan igyekszik felvázolni és bemutatni Pascal természettudományos gondolkodását, aztán Pascal vidéki leveleinek a korszakát, 1656 és 1657-ben vagyunk, vagy pedig ezt követő 1658 és 62 közötti a gondolatok szerzője Pascal. Tehát mind máig az egyetlen átfogó igényű magyar nyelvű Pascal monográfia ez. És Pavlovics Tamás is megjegyzi, valamiképpen az egyik tétele pontosan ez, hogy míg Pascal korai írásaiban a hite úgy jelenik meg ennek a zseniális természettudós embernek, mint egy bizonyos fideista hit. Például 17 éves Pascal, amikor a kúpszeletekről közöl egy geometriai nagy hatású értekezést, és annak a bevezetőjében ilyen kijelentések vannak a hit és ráció viszonyáról, ami egy fideista álláspontot tükröz. Később, tehát ez azt jelenti, hogy nem csak hogy élesen elválasztja, hanem valamiképpen szemben is áll egymással, úgymond az ismeret két forrása, a ráció és a kijelentés, de, és ez Pavlovics Tamás tétele, egy következő fázisban nagyon tudatosan, mégpedig a gondolatok fázisában, ez ugye a 39 évesen elhunyt Pascal életidejének az utolsó 4 esztendeje, tehát hogy ebben az utolsó fázisban, mondja Pavlovics tétele, nagyon tudatosan törekszik Pascal a kétféle ismeret forrás harmóniájának a bemutatására. Miről akarok én most beszélni? A gondolatok, hála Istennek, egyre inkább közkézen forog és ismert anyag. A két kevésbé ismert műről beszélnék röviden. Az egyik ugye a vidéki levelek, és ezt megelőzően, ugye ez magának Pascalnak a szövege, először álnéven adta ki az említett időpontban, 1656-57-ben. Tehát erről kívánok beszélni, és a vidéki leveleket megelőző, nem Pascal könyvről, egy kicsi karcsú könyvecskéről, magyarul nem olvasható, mai napig sem ez, aminek pedig az a címe, hogy a belső értekezés a belső ember megújításáról. Értekezés a belső ember megújításáról, és ez nem más, mint Janseniusnak a műve. A jansenizmus egész szemléletmódjának, iskolájának, teológiai gondolkodás módjának a névadója Cornelius Jansenius. Ugye Hollandiában született, és
a Leuvenben tanult teológiát, barátságot köt egy akkori diákkal, aki később Saint-Cyran lesz a Port Royali szerzetes közösségnek a vezetője. Jansenius 1638-ban hal meg, de a katolicizmuson belül egy olyan nagy hatású áramlatot és irányzatot indít el, ami a 17. századi nagy vitáját eredményezte, mégpedig a janzenisták egyfelől és másfelől a jezsuiták között. Hogy mi volt ennek a vitának a tétje? Jansenius mintegy 10 évet a tanulmányaiból, stúdiumaiból arra szentelt, hogy Augustinus tanulmányozza. Augustinus műveit, különösképpen a kegyelemtant, mi ennek az életműnek a helye egyáltalán a katolikus gondolkodásban, ugye a 16. századi reformáció tudatosan elutasító katolicizmusban, abban a lelkiségben, amely meg akar maradni nagyon tudatosan mégis az augusztinusi vonalvezetés mellett, anélkül, hogy eljutna Calvinhoz, vagy anélkül, hogy Calvinnal összemoshatná az őket többnyire árgus szemmel figyelő katolikus közvélemény. Tehát Jansenius augustinista, augusztinuszi szemlélet képviselője. Olyan katolikus reformátori irányzat feje, amelyik vallja azt, hogy a korabeli 17. századi egyház megújulása csak is a tiszta forrásokhoz való visszatérés útján lehetséges. Éppen úgy, ahogy korábban Calvinék is vallották, a tiszta források pedig a Szentírás és főleg az augusztinuszi értelmezési keretbe elhelyezhető patrisztikus írók, és ennek nyomán a katolikus hagyomány. Na most egy nagy összeütközésről beszél a janzenizmus és a jezsuita gondolkodás vitájában, egy nagy összeütközésről beszél, például Leszek Kolakowski a ismert könyvében, jó pár évvel ezelőtt magyarul is megjelent, kerekbe 2000-ben, Isten nem adósunk semmivel. Ugye ő egy 20. század beli lengyel marxista gondolkodó, aki 1950 táján a Szovjetunióba látogat, és elég egy ilyen látogatás ahhoz, hogy kiábránduljon a kommunizmusból, de baloldali gondolkodó marad, és hát marxizmussal és a marxizmus kritikájával foglalkozik, de fölteszi egész kötetekben azokat az alapvető teológiai kérdéseket, amelyekkel viaskodtak a 16. században, 17. században. Ez külön könyv a janzenizmusról. Persze egy kicsit a kívülálló kritikus szemével, társadalmi meggyőződését tekintve alapvetően egy baloldali gondolkodó maradt, az 50-es évektől emigrációban élt, Amerikában 2009-ben halt meg, de idézik tőle élete vége felé azt a mondatát, amelyik hát mintegy 30 marxista könyv megírása után azt mondta, hogy ha jól magamba nézek, végső soron tulajdonképpen leginkább mégiscsak keresztjén vagyok. Ezt mondta Kolakowski, de hát azért mégis egy marxista baloldali gondolkodónak tartják. Nos, ő ezt a jezsuita, janzenista szembenállást a tradicionalizmus és a modernizmus összeütközéseként értelmezi,
A modernizmus ebben az értelemben a jezsuitáknál azt jelentette, hogy alkalmazkodni persze a 17. századi új kihívásokhoz, és ez nem is annyira elvi dogmatikai abban is, de sokkal markánsabban megmutatkozott az erkölcsi kérdésekben, a moralitás egész szemléletében. A jezsuiták kiterjedt missziót folytattak Távol-Keleten, Kínában, Indiában, Japánban. Scorsese filmje, mikor 1-2 éve, nem túl régi film, ugye ezt a történetet dolgozza fel, és abban van egy jelenet, ugye ez a hitehagyott szerzetes a keleti világban, akit viszont, hogy is hordóba zárva ítélnek halálra, de a hordóban, mutatja a kamera belső felvételben, azért mégis őrzi magánál a keresztet. Na most ez egy jellegzetes mozzanat, és jól megvilágítja a jezsuita gondolkodásmódot. A misszió érdekében elmenni a más kultúrák iránti alkalmazkodásban, vagy az ember általános morális tunyasága vagy gyengesége iránti alkalmazkodásban a misszió érdekében elmenni addig, ameddig csak lehet. Ez morális tekintetben azt jelenti, hogy egy meglehetősen laza moralitást hirdettek, sok esetben a teljesen hagyományos, természetes és biblikus vagy augustiniánus erkölcsi felfogás alóli felmentés lehetőségét keresték. Egy kicsit, mondom, ilyen furcsa missziós gondolat is van mögötte, hogyha túlságosan szigorú erkölcsöt hirdetünk a hinduknak vagy kínaiaknak, hát nyilvánvalóan hátat fordítanak, de nem csak róluk van szó, hanem az európai arisztokráciáról sem, amely szintén nem szereti, hogyha túlságosan feddik őket. Nem beszélve arról, hogy a 17. század Párizsában például a masszív ateista gondolkodás egyre komolyabb körvonalakat ölt. Tehát ettől is fenyegetve érzik magukat valamiképpen a jezsuiták, és egy olyan erkölcstan dolgoznak ki, ami nagyon laza erkölcstan, és amit Bonhoeffer nyugodtan nevezhette így, hogy az olcsó kegyelem hirdetése. Az olcsó kegyelem hirdetése. Ugyanakkor alkalmazkodás abban a tekintetben is, hogy a mértékadó egyházi hagyományt leváltani, lecserélni igyekeznek. Nem feltétlenül Augustinus, Iréneus, még csak nem is Aquinoi Tamás a hivatkozási alap, hanem például egy Escobar nevű spanyol szerzetes összeszerkesztett a 17. századi jezsuita vezető tanítóktól egy szöveggyűjteményt, 24 jezsuita, mértékadó jezsuita különböző szövegeiből állította össze, valamiképpen azzal a szándékkal, hogy ezentúl ez az új tradíció forrása. Nem Augustinus, nem Iréneus, nem a többiek, nem a kappadókiaiak, hanem egy új tradíció forrását állapítják meg ezzel a kötettel és egyéb kiadványaikkal. Tehát az ilyen értelemben felfogott korszellemmel való együtt haladás megtestesítői a jezsuiták, míg az egyházi megújulás lehetőségét a janzenisták
ugyanúgy a reformátorok a forrásokhoz való visszatérésben látják. Nos, hogy kapcsolódik Pascal ehhez az egész történethez? Nem igaz. Hogy kapcsolódik Pascal a történethez? Úgy, hogy ugye a 1654. november 23-i nagy megtéréséről, amikor Pascal 31 éves, erről a nagy megtérésről, a tüzes éjszakáról sokat beszélünk, magyarul is olvasható, sok minden már erről, interneten beírjuk, és kihozza az eredeti kéziratot, tehát egy erőteljes megtérés élményen megy keresztül Pascal, szaggatott gondolatokat jegyez föl, és bevarja aztán a kabátja zsebébe. Tehát ezt tekinti ő, vagy általában ugye Pascal nagy megtérésének. Nem erről akarok beszélni, hanem Pascal kis megtéréséről akarok beszélni. Az történt ugyanis, hogy ő 23 éves 1646-ban, amikor az édesapja történetesen egy téli csúszós időben megcsúszik és eltöri a lábát, és hát olyan orvosok járnak kezelni az apát, akik szoros kapcsolatban állnak a janzenista kolostorral, Port Royal kolostorral. Párizsban, Versailles-ban volt, ketté vált, és Párizsban is működött a Port Royal. Ezek az orvosok szoros kapcsolatot ápoltak ezzel a katolikus reform mozgalommal, és egyfajta missziós lelkület is ért bennük. Ezek az orvosok traktátusokat, kis könyveskéket vittek a beteggyógyítás mellé, nem csak úgymond a testet kell gyógyítani, hanem a lelket is. A Pascal családjában így jut el, 20 év sem telt el, ugye Jansénius halála óta, így jut el ez a kis könyvecske, aminek a címe értekezés a belső ember megreformálásáról. Pascal olvassa ezt a könyvet, mert hát ott a család barátai, mert ezek az orvosok nem csak időnként benéztek, hanem 3 hónapig a házukban laktak, tehát bőven volt idejük a éjszakákban vagy hajnalokban nyúló beszélgetésekhez, és a fiatal Pascalt nagyon is érdekelték ezek a dolgok. Tény az, hogy ebben a kis könyvecskében egyetlen mondat sincs, amit mi reformátusok vagy evangélikusok ne tudnánk jó szívvel aláírni. Valóban az ember Isten előtt álló lelki megújulásáról beszél. Azt mondja, hogy ott van az erőteljes faág, lehúzzuk egy súllyal, vagy nagy erővel, elengedjük a faágát, és az a faág visszacsap és visszaáll az eredeti helyzetébe. Az ember nem ilyen. Az embert lehúzta ezerféle súly, a bűn súlya, az Istentől való elszakadás súlya, és bárhogy engedjük el, bárhogy toszogatjuk fölfele, nem képes visszaállni a maga eredeti helyére. Hol van az ember eredeti helye? Az Isten közösségben van az ember eredeti helye, ahonnan kiesett. Ebben a könyvben 3 főbűnt sorol fel Jansénius, mégpedig a Genézis leírást és a Máté 4-et, Krisztus megkísértésének a történetét párhuzamba állítva. Az első, talán a legáltalánosabb, ugye a test bűne, és itt különbséget tesz aközött, amire a testnek valóban szüksége van ahhoz, hogy éljen, táplálkozás, vagy a reprodukció, és aközött, amire már nincs szüksége a testnek, nem létszüksége lett, de
konkupiscencia, az élvezet tárgyát akarja a test. Tehát ezt a gondolatot azzal kapcsolja össze a Genézisből, hogy látta, megkívánta azt a gyümölcsöt Éva, adott a férjének, a testet megelégíteni azzal, amire szüksége van. Ez az egyik bűn. És hát változatosban köveket kenyerek ki, ez a párhuzam. Aztán a másik, a kíváncsiság, az érdekesség. Vesd alá magad, és lássuk, mi történik. Csodálkozni fog mindenki. Vagy pedig a Genézis történetben olyanok lesznek, mint az Isten. Megnyilatkoznak a ti szemeitek. Tehát a tudás egyfajta vágya a kíváncsiságtól hajtva, lényegében az önmagáért való tudás, és ennek a kuriózuma az, amit megnevez Jansenius. Második bűnként, és harmadik bűnként a szuperbia, a gőg, az ember autonómiája, egyáltalán egész öntörvény adása, és hát egészen közeli mondatok hangozhatnak el itt. Ugye Kant, hát 180 évvel később sokat ír az autonómiáról, tehát az ember gőgje, mint az autonómia igénye. Na most az első meg az utolsó fejezet, a leghosszabb, az első közepső, de a középső fejezet az rövid 3-4 oldal, ami a természettudományos megismerésről szól, és ezt én rendkívül érdekesnek tartom. A 17. században a természettudományos megismerés akkor, amikor elszakad attól a hitbeli kijelentéstől, amelyen belül értelme van, amelyen belül szolgálja Isten dicsőségét, amikor ez elszakad, és önmagában való a kíváncsiságtól hajtott ismeretkeresés lesz, akkor ez tulajdonképpen magának a léleknek az egyik legsúlyosabb betegsége és eltévejedése. És ez egy meglepő kritika az éppen feltörekvő és kibontakozó természettudomány egész jövőjére nézve, és érdekes módon ez a 4 oldal az, ami szíven találja akkor már meglehetősen nagy tudós hírében álló, természettudós hírében álló Pascal, 23 évesen, hogy mire is való a természetkutatása. Egy elefántnak a szemlélése, vagy egy lénynek a szemlélése, ahogy a hálóban vergődik, leírni a törvényeket, bármilyen szinten, mikroszinten, vagy makroszinten, a kozmosz szintjén, vagy az ember belső teste, szervezete, működése szintjén, hogy merre is tart ez a feltörekvő természettudomány, mi is a célja ennek. És hát Jansenius okkal kárhoztatja, és ez egy első megtérést jelent 23 éves korában Pascalnak. Utána következik néhány év még úgymond a nagy megtérés idejéig, de feltétlenül a magot tulajdonképpen Janseniusnak ez a könyve ültette el benne, és a szöget a fejébe Jansenius könyvecskéje verte. Na most a vidéki levelekről kellene beszélni, de hát csak ennyit, hogy 18 levél, 1656-ban, 57-ben írja Pascal az első 10 fiktív levél, a második 8 a valós levél, mégpedig az utolsó 8 nem kisebb méltóságnak, mint 14. Lajos gyóntató papjának, a jezsuita gyóntató papjának címezik. És hát kegyelem és erkölcs az alapkérdés. A kegyelemtani kérdés az pont a lehető legrövidebben az, hogy hogyan függ össze a kegyelem, Isten kegyelme és az ember szabad akarata.
ellen lehet-e állni a kegyelemnek. Ugye a Dordrechi tanítás azelőtt 20 évvel történik, 1618, Gratia irresistibilis tanítják a kálvinisták, és tanítja maga Kálvin. A korai katolikus egyház az ember szabadságának sokkal nagyobb jelentőséget tulajdonított, és gyakorlatilag 3 pozíció, 2 szélső érték és egy ilyen középső érték. A molinista, jezsuita, Molina szintén egy tanító volt, jezsuita értékelés szerint az embernek azért olyan erőteljes a természetben kapott, teremtésben kapott szabad akarata, hogy képes arra, hogy jót is, vagy rosszat is cselekedjen. Ezzel szemben a túlsó végleten az ember csak akkor képes bármi jót is tenni, hogy a Szentlélek ujját szüli. Viszonyára úgy van, ha csak Szentlélek ujján nem szül bennünket. Tehát ezt a kálvini gondolatot azért nem fogadja el sem a janzenizmus, sem a jezsuitizmus, mert hogy túlságosan úgymond bábbá teszi az embert és kikapcsolja. És akkor középen keresik a helyüket ebben a kérdésben a janzenisták, akik vallják azt, hogy az embernek szüksége van az általános kegyelem, az embernek az általános szabadságon túl Isten konkrét beavatkozó kegyelmére az ember lelkébe, ahhoz, hogy az ember valami jót tenni tudjon. Ez egybevág végül is a református gondolkodással. Tény az, hogy a janzenistákat a jezsuita ellenfeleik össze akarták mosni a kálvinista eretlenséggel. Ezzel szemben janzenisták és Pascal is tiltakozik. A 10 fiktív levélben tulajdonképpen ez a nagy kérdés, hogy elégséges-e az elégséges kegyelem? Elégséges-e az elégséges kegyelem? Az elégséges kegyelem a jezsuiti értelemben felfogott általános kegyelem, Kálvinik azt állítják, ez semmiképpen nem elégséges. Jönnek a dominikánusok, akik azt állítják, hogy hát formailag mi használjuk ezt a kifejezést, hogy elégséges a kegyelem, de igazából tartalmilag a janzenistákkal értünk egyet, mégsem teljesen elégséges. Tehát e körül folyik az egész vita, és 10 ilyen fiktív levél, elmegy egy janzenista, vagy elmegy egy kívülálló, érdeklődő beszélni jezsuita atyával, vagy másokkal. A jezsuita atya hozza a nagy szöveggyűjteményeket rengeteg idézettel, és a nagy téma ez az erkölcsi lazaság, akár uzsoráról van szó, azt is tanítják, hogy hát valaki arcul csap téged, azt felhatalmaz téged arra, hogy meg is öld a másik embert, a hazugságra való különböző felhatalmazások, és így tovább. Tehát a levelek nagy része erről szól, a másik része pedig erről a kegyelemről, az elégséges kegyelemről, vagy az elégtelen kegyelemről, tehát ember és Isten interakcióját, hogy is kell elképzelni. Pascal időszerűsége abban áll, hogy ezeket az örök kikerülhetetlen kérdéseket az újkor hajnalán artikulálja. Természettudomány, hit, kegyelem, emberi szabadság, lélek, morál, alapvető kérdéseit, és azt hiszem, hogy az a modell, ahogyan ő ezeket látja, és azok a nagy keretek, amelyekbe elhelyezi ezeket a problémákat, azok ma is sok tekintetben használhatók. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm szépen az elégséges és kimerítő ismertetését Pascal teológiai gondolkodására. Tényleg református volt.
összhangban volt azzal, amit a katolikus teológus mondott ma délelőtt, ugye, hogy a bűnértelmezés, a megigazulástan nyilatkozat kapcsán, konkupiscencia, hát a protestáns értelmezés szerint nem csak a cselekedeti bűn, hanem az oda vezető út, a kívánság, a kíváncsiság is az. Egy kérdést, max. 2-t megengedhetünk magunknak, a professzor úr felé, parancsoljátok. Bátorkodni. Levente, nagyon mosolyogsz. Ja, másnak adok el. Jó, hát ha nincs, akkor nagyon szépen köszönjük professzor úrnak ezt a izgalmas bevezetőt, és fogjuk kimerítően olvasni majd a kötetben ezt az újszerű megközelítését Pascal teológiának, és akkor szólítom a következő előadót. Ebben a tömbben összekötő az előadókat az, hogy körülbelül egy műhely tagjai vagyunk. Debreceni István következik, aki a Debreceni Hittudományi Egyetem doktori iskolájának doktorandusz hallgatója, Viski tanár úrral együtt segítjük az ő kutatói munkáját. Lipcsében, Debrecenben, Kolozsvárban, Debrecenben, Lipcsében és Kampenben tanult, és most, amiről beszélni fog számunkra, a jó élet fogalmának teológiai filozófiai megközelítései. Nem titok az, hogy Miroslav Volf teológiának aktualitásáról kutat, és némiképpen kapcsolódik ez a mostani prezentáció ahhoz a kutatási témához, ami foglalkoztatja az előadónkat. Kapcsoljuk. Jó, ez felé jó. Szeretettel köszöntöm a kedves jelenlévőket. Bevallom, hogy az a téma, amivel most jöttem, nem egy olyan, amivel nagyon régóta foglalkozom, vagy ez a megközelítése. Úgy, hogy előre is kérek azért, hogy a teljesség igényével fogom ezt bemutatni. Akkor azzal is tisztában vagyok, hogy ahányan vagyunk, szerintem legalább annyi disszertációra elég lenne ez a téma, de mégis megpróbálkozok vele. Mégpedig abból kiindulva, amit Kozma Zsolt professzor úr írt egy előadásában is elhangzott, amiből most idézek néhány sort. Tegyük széppé a holnap új világát. Bizonyára sokan vagyunk, akikben ennek képe körvonalazódott, de közülünk csupán kevesen merik embertársait felé kivetíteni. A van világgal elégedetlenek vagyunk, meg akarjuk valósítani a kelt. Csak hogy a kettő között ott érezzük a nem lehet világát. Elképzeléseinkkel, amelyeknek talaja a valóság, állandóan súroljuk az álomvilágot. A lehetőségek és a lehetetlenségek határán járunk, miközben tudva tudjuk, hogy mindenkinek szüksége van azokra, akik nem csak párnákon, de íróasztal mellett is álmodnak. Ezek mind nem kábítószeres transzban látják és láttatják a jövőt, hanem olyan fantáziát akarnak megmozgatni, amely a lehetőségeken belül keresi a szép új világot. És hát ennek az apropóján, illetve a nagyobb témából kiindulva Miroslav Volf és a jó életnek a teológiai koncepciójából kiindulva próbáltam ezt a témát egy kicsit a gyökereihez visszavezetni. Hogy mit is jelent maga a jó élet, magának a jónak a fogalmáról is sokat lehetne beszélni. Viszont egyből rátérek a jó életre. Az ókori filozófiának a központi kérdése volt az, hogy lehetek boldog, és melyik a legracionálisabb út a boldogságra, már Szókratésztől kezdve, de Platón, Arisztotelészen túl az antik filozófiának, a görög filozófiának központi kérdése ez. És úgy gondolom, hogy ma is a legtöbben feltesszük és felteszik ezt a kérdést, hogy hogyan
élhetünk jól, mi a jó, boldog életnek a titka vagy a módja. Azonban teológiailag úgy gondolom, hogy túlságosan is fragmentált válaszokat adunk erre, akár a lelki gondozás, akár az etika, akár különböző részterületekről, de hogyha teológusként vagy lelkészként megkérdezik tőlünk, hogy mi a jó élet, vagy van erre egy teológiai koncepciónk, amiről beszélni tudnánk, nem csak ilyen részkérdésekben, akkor úgy gondolom, hogy nehéz kérdés előtt állnánk, és ma hát erre elsősorban influencerek adják meg a válaszokat. És érdekes egybeesés, hogy ma március 20-a a Boldogság Világnapja, én is ezt ma tudtam meg, és ezt 150 országban mérik az egész világon egy elég összetett kritériumrendszer alapján, amelyből nem mellékesen teológiai szempontok hiányoznak. Tehát sokféle tudományterületről, gazdaság, pszichológia, természettudományok területéről vannak ebben közreműködők, teológia ebben nincs. Azt is elárulom, hogy jelenleg a romániaiak a világon a 32. legboldogabbak, és sajnálattal közlöm, hogy a magyarországiak csak 51. helyen vannak ezen a listán. Miroslav Volf pontosan arra azt próbálja meg a teológiájában a Flourishing Life koncepciója alatt, hogy egy olyan víziót nyújtson, amely teológiailag megfogalmaz, hogy mit jelent az élni érdemes, a jó élet, az igazi élet. Most Wolfban nem fogok részletesebben belemenni, hanem egyből a gyökerekre, és mégpedig Arisztotelészig nyúlunk vissza, akinek a filozófiája középpontjában az ember számára legfőbb jó keresése és annak praxisa, megélése van. Tehát elérkezünk egyből oda, és ezt úgy axiomaként Arisztotelésztől elfogadjuk, hogy a jó élet az, amely a legfőbb jóra irányul és arra törekszik. És ezt Arisztotelész 3 kulcsfogalom alapján írja le. Az első és talán a legfontosabb az eudaimonia, amit azért hagytam így a görög szóval, mivel ez boldogságnak, vagy angolul happiness, vagy németül Glücklichkeitnak fordítjuk, és ezek azért többnyire magukban rejlik azt a hedonista megközelítést, ami inkább az érzéssel, érzelmekkel, lelki állapottal köti össze. Mindjárt látni fogjuk, hogy Arisztotelész nem ilyen értelemben beszél erről. A második az erények, ugye egy erény etikát dolgoz ki Arisztotelész, amelyben az erény tulajdonképpen a kiválóságot jelenti, és a természet a harmadik nagyon fontos fogalom. Ahhoz, hogy egyáltalán Arisztotelészt egy kicsit jobban tudjuk olvasni, megérteni, el kell tekintenünk 2 mai ilyen morál, filozófiai vagy etikai megközelítéstől. Az egyik, ez a mit kell tenni, ez a legalisztikus vagy jogi megközelítés, ami főleg Kant után, azt hiszem McIntyre írja azt, hogy mi Kant után a filozóf, vagyis az etikát, azt a Kant etikájaként ismerjük csupán. Tehát ettől el kell vonatkoztatni az, hogy Arisztotelészt megértsük, illetve a másik az a mai inkább tehát ez a hedonisztikus véglet, hogy a boldogság vagy jó az, ami nekem jól esik, és ami nekem boldogságot okoz. Néhány idézetet hoztam Arisztotelésztől, amelyek segítenek kirakni azt, hogy mit is ért ő ezek alatt, és a boldogság, erény és természet összefüggéseit egy kicsit megláthatjuk a Nikomakoszi etikából. Boldogság tökéletes és önmagában elégséges valami, és egyben minden cselekvésnek a végcélja. Ugyanakkor ő írja, hogy a léleknek az erény szerinti tevékenység, ez a klasszikus megfogalmazása, hogy a boldog ember jól él, és jól megy neki a dolga, mert hiszen a mi meghatározásunkban nagyjából valamiféle helyes életmódról és jólétről van szó. És ebben eltér Platontól és azoktól, akik pusztán az erényben látják a boldogságot, függetlenül minden külső dologtól. Boldogságnak kétségtelenül szüksége van a külső javakra is, bár nem ezektől függ. Lehetetlen ugyanis, vagy legalábbis nem könnyű dolog szép tetteket hajtani végre, az embernek nincsenek meg hozzá az eszközei, és ezek alatt Arisztotelész főleg a
bizonyos anyagi hátteret, egészséget, barátokat említ legfontosabbként. És akkor mit is jelent maga ez az eudaimonia, és hogyan függ össze ez a három dolog? Az eudaimonia, a boldogság, az areté, az erények és a fűzisz, vagyis a természet. A természet alatt, és ezt is főleg a sztoikusokkal ellentétben, Arisztotelész úgy érti, hogy minden egyes dolognak megvan a maga sajátos természete. Tehát nem egy ilyen általános logoszként értelmezi, hanem hogy mindennek megvan a maga természete. Például egy fuvolának az, hogy az egy hangszer legyen, egy állatnak, egy kutyának az, hogy ugasson, hogy harapjon, stb. Tehát mindennek megvan a maga természete. Ugyanakkor a természetet nem csak egy ilyen adottságként, forvégében ez valamiként értelmezi, tehát hogy ilyen a kutya, ilyen az ember, stb., hanem is ez nagyon fontos, hogy feladatként, feladottságként is, tehát aufgegeben ez. Tehát, hogy egyfajta indikatívus és ugyanakkor gerundium értelme is van, ez még nem a későbbi ilyen imperatívus, tehát valami megvalósítandó dolog számára a természet, a dolgoknak, az embernek, élőlényeknek a természete. És ugyanakkor a természetben benne rejlik egyfajta irányultság a legfőbb jóra. És akkor itt jön még az erény kérdése. Mi is az erény? Hát jellemvonás és cselekvésre való hajlam, amely nem csak cselekvésre jellemző, hanem elsősorban az emberre, a cselekvőre, magára. Nem részletezzük most az erényeket, hanem egy nagyon fontos elve szólal meg itt Arisztotelésznek, az ergon ér vagy argumentum, vagyis azt mondja Arisztotelész, hogy minden egyes dolognak megvan természetéből kifolyólag a maga sajátos funkciója, ergonja. És akkor éri el valami az eudaimoniát, akkor lesz valami eudaimon, boldog, hogyha a maga funkcióját, rendeltetését meg tudja valósítani. És akkor lesz igazán boldog, hogyha kiválóan megvalósítja azt, ami a maga funkciója. Például egy hangszernek az a rendeltetés ergonja, hogy szépen szóljon. És itt érkezünk el oda, hogy az embernek ez az ergonja, ami megkülönbözteti minden más dologtól és élőlénytől, és amely igazán emberré teszi, az az értelme. És ezért ahhoz, hogy az ember boldog legyen, ahhoz az értelem az, amit a lehető legmagasabb fokon művelnie, megvalósítania kell az embernek. És ezeknek összefüggésében, hogy mi is maga az eudaimonia, eltérve attól, hogy az elején utaltam rá, hogy nem egy érzés, nem egy állapot, hanem maga egy életmód, maga a jó életnek az összefoglaló kifejezése, vagyis, hogy valami a rendeltetésének, természetének megfelelően él. Ugyanakkor az eudaimonia az egyszerre helyes, örömteli és társadalmilag jó. Ez azért lesz fontos, mert a későbbiekben látjuk, hogy ez a három majd teljesen szét fog válni egymástól. Az eudaimoniában benne van, hogy az, ami helyes, az erényes élet és az értelem szerinti élet, az egyszerre örömöt is jelent az így élő ember számára, és ugyanakkor ez társadalmilag is jó. Az államot ilyen organikus, tehát természetes fogalomként, entitásként értelmezi, amelynek az a funkciója, hogy a polgárainak a boldogsághoz feltételeket biztosítani tudja. Ugyanakkor van egyfajta társadalom kritikája is, tehát nem abból indul ki, hogy hát mit kíván az ember, mit akarunk mi elérni, és akkor erre egy ilyen etikai vagy filozófiai rendszer dolgoz ki, hanem egy komoly társadalomkritika is van, mégpedig abban, hogy háromféle életmódot bemutat. Az első a bios apolaus típus, tehát az élvezet hajhászó élet, amely a legalacsonyabb rendű. Ott van a bios politikos vagy bios praktikos, amely már az erény szerinti élet és az államférfiaknak az élete, de amely még mindig nem a legjobb, hiszen ez az elismerésre és az értékelésre vágyik, és a legfelsőbb a bios theoretikos, tehát az elméle, a szemlélődő életmód.
Ugyanakkor van egy normatív jellege is ennek a boldogság vagy jó élet elméletnek, mégpedig az, hogy a dolgok természetének a normatív felfogásán alapul az, amit ő itt leír, de ugyanakkor teret enged a pluralizmusnak, vagyis kontextualizálható az Arisztotelész jó élet vagy eudaimonisztikus erény etikája, és ezt látni fogjuk majd Aquinói Tamásnál. Még egy nagyon fontos dolog, hogy élet és cselekvő központi etika, és nem cselekvés központú, tehát az egész életet és magát az embert állítja a középpontba, nem csak az egyes cselekvésnek a morális értékítéletét végzi el. És végső soron egy teleológikus etika, vagyis hogy nem deontológikus, tehát egy célra irányuló etika, és nem egy deontológikus, ami egy ilyen imperatív-szerű felszólítás, hogy így kell élni, hanem a kívánatos életet teszi célként, és hogy hogyan kell élni ahhoz, hogy elérjem a boldogságot. És akkor egy nagy ugrást teszünk Aquinói Tamáshoz, aki 12.-13. században megtörténik Arisztotelésznek egyfajta újra felfedezése, és az aquinói teológiája és etikai gondolkodása az nagyban Arisztotelészre épít. Egyfajta keresztény eudaimonizmust fogalmaz meg Aquinói, tovább gondolja és keresztény tartalommal tölti meg az Arisztotelész etikáját, mégpedig egy nagyon erős krisztológikus jelleggel. És három különbséget említek meg, vagy amiben eltér, tovább gondolja Arisztotelészt. Az első az eudaimonia, tehát a boldogságnál beszél egy tökéletes, a perfekta és egy még nem tökéletes, imperfekta boldogságról, vagyis a tökéletes boldogságot azt ebben az életben nem érheti el az ember, az az új teremtésben tapasztalható vagy élhető majd meg. Viszont ez nem azt jelenti, hogy az itteni, a földi életet teljesen leértékelni, hanem erre használja a még nem tökéletes, vagyis az imperfekta boldogságot, amely a kettő közötti viszony az a participáció, tehát hogy bizonyos értelemben már itt a földi életben az ember részt vehet a Krisztusban való hitben, vagy Krisztusban a tökéletes boldogságban. Az erényeknél azokat kiegészíti Aquinói a teológiai erényekkel, és a hit, remény és szeretet, és hozzáteszi, hogy az erények az nem az ember saját cselekvésén vagy képességén múlik, hanem Isten munkája az emberben, azért, hogy elérhesse ezt a boldog életet. És végül a természet kérdésénél Aquinói beszél egy desiderium naturalisról, tehát az ember természetes vágya a boldogságra, és arra a boldogságra, amit végső soron Istenben élhet meg, tapasztalhat meg. Ugyanakkor hozzáteszi, hogy nem csak a teremtett természetből kifolyólag van ez a vágy, hanem ennek a kiegészítő ellentétpárja Krisztusban való új teremtés, amelyre az embernek át kell hasonlulnia, formálódnia. Tehát végső soron egy keresztény eudaimonizmust fogalmaz meg Aquinói, amelyben hát az ember legmélyebb sajátossága emberi mivoltából, istenképűségéből kiindulva az, hogy megismerje, szemléje Krisztust, és hozzá hasonlóvá váljon. És ezt nagyon szépen fejezi ki egy verse, aminek a címét Teodoro, nem tudom most teljes címét megtalálni, de az utolsó szakasza az, hogy Jézus, ki csak rejtve szemlélhetek itt, mikor lesz, hogy szomjas vágyom jól lakik, hogy majd fátyol nélkül nézve arcodat leljem szent fényedben boldogságomat. Tehát a tökéletes boldogság az a Krisztus fátyol nélküli szemlélésében rejlik. A későbbi fejlemények nagyon nagy léptékben a hogy lehetek boldog helyett az etikának a középpontjába mit kell cselekedni és milyen alapon kérdés kerül. És három fő változás áll be az újkorban főleg. Az első, hogy a cselekvés
a cselekvő központúság helyett cselekvés központúvá lesz az etika, tehát az egyes egyetemesített cselekvésnek az etikai megítélése kerül a középpontba. Ugyanakkor a moralitás, az erkölcsösség lesz az elsődleges, a boldogság helyett, sőt, inkább szembeállítják ezeket, tehát ami boldoggá tesz, az inkább nem etikus, vagy ami etikus, ami erkölcsös, az nem föltétlenül tesz boldoggá. És hogy az erkölcs és természet szétválása. Tehát láttuk Aquinoinál is, hogy a természetnek még helye van az erkölcsösségben, ennek a természeti vágynak, viszont későbbiekben az erkölcs és a természet szétválik. A természet objektivizálódik, tehát az emberi tudásnak, megismerésnek, birtoklásnak a tárgyává válik, illetve majd a protestáns teológiában egyenesen a rossz forrásává válik az ember megromlott természete. Ugye akár Calvinra gondolunk, hogy az emberben nem marad semmi jó, még csak a jónak az akarása sem a bűneset után. És hogy aztán Kantnál elérkezünk oda, hogy az eudaimoniát tesszük elvé, az eleuteronómia, vagyis a belső törvény szabadságelve helyett, az minden erkölcsnek az eutanáziájához vezet, írja Kant, és ő, aki tulajdonképpen az úgynevezett kötelességetikát, Pflicht etiket megfogalmazza, akitől számítva már az etika az egy ilyen erős imperatívus, és a középpontba az erkölcsi törvény kerül, és az annak való engedelmesség. Hangsúlyozni, vagy egyre inkább nő az Isten és ember közti távolságnak a hangsúlyozása, a bűnös ember képtelensége még csak a jó megismerésére vagy akarására, és az emberi természet, mint a bűn forrása, természet és a törvény helyreállítása. Vagyis keresztény etika alapja nem az lesz, hogy Isten jó, hanem hogy Isten parancsolatai jók, és mivel Isten hatalmas, ezért engedelmeskedni kell az ő törvényének. Vagyis egy ilyen deontológikus etikává válik inkább. 20. században egyrészt az erény etika mind Arisztotelész révén, mind mások által újra reneszánszát éli, tehát újra elkezdenek ezzel foglalkozni. Azonban az eudaimonisztikus oldala ennek az arisztotelészi etikának kimarad valahogy. Egyrészt azért, mert a boldogság inkább egy ilyen szubjektív, relativisztikus értelmezést nyer, ugyanakkor kérdésessé válik, és inkább nem a válasz erre a kérdésre nagyon sok gondolkodó szerint, hogy van-e összefüggés az erényes élet és a boldog élet között. Ugyanis nem muszáj erényesen, vagyis erkölcsösen élni ahhoz, hogy valaki boldog legyen, és az, hogy valaki boldog, attól még nem biztos, hogy, illetve az, hogy valaki erényesen cselekszik, még nem biztos, hogy attól boldog lesz. És megint odaadunk ki, hogy mi a jó, és hogy van-e nekünk erre válaszunk a teológiának, nem csak belső körben íróasztal előtt ülve, hanem a világ fele. Vagyis, hogy Miroslav Volf nyomán egy ilyen vízió mundit tudjunk kínálni, vagy felkínálni a világnak, és ugyancsak Kozma Zsolt gondolatával zárnám ennek az előadásának a végéről. Szükség van arra, hogy katedrákról, szószékekről jövőlátó előadások ébresztgessenek tennivalóinkra. Beletörődünk-e abba, hogy mi, pulpitus mögött állók, olyan előadásokat tartsunk, amelyeknek csak teremvízhangja van? Ha így is van, ha sokszor pusztába kiáltó szónak tűnnek figyelmeztetéseink és ábrántképnek látomásaink, mi mondjuk a magunkét, a többi akkor még mikor írt a 6 milliárd dolga és Istené. Nem gondolom, hogy ez egy ilyen előadás volt, ami ilyen nagy visszhangot keltsen, de úgy gondolom, hogy jó, vagy fontos felhívni arra a figyelmet, hogy erről lehet és kell nekünk beszélni, hogy a világnak, vagy azoknak, akik körülöttünk élnek, vagy éppen a gyülekezetünkben, azoknak tudjunk egy olyan képet adni, hogy keresztényként mit jelent az, hogy jó élet, mit jelent az, hogy jól élni,
és hogy miért érdemes élni, és tulajdonképpen keresztényként élni. Én köszönöm szépen a figyelmet. Köszönjük szépen István, és újból csak van lehetőség kérdezni. István, időben vagyunk, úgyhogy szabad. Levente? Kérdezném azt, hogy a Visio Mundi visszaállítható-e az, amit valamikor Kierkegaard felállított, hogy a végtelenhez mért létezés. Egy olyan világban, ahol minden a végeshez mérhető. Tehát van-e ebben a Miroslav Volfi vízióban, a Visio Mundiról ilyen lehetőségben? Azt firtattad a végén, az előadásod végén, hogy ne csak a terem vighasson, a termen túl. Köszönöm a kérdést. Tehát pontosan ez a végtelen, vagy az eszkatológia, az a távlat, amiből, vagy amitől visszafelé kiindulva Miroslav Volf ezt az ő jó élet koncepcióját összeállítja. Tehát ő Moltmann tanítványaként nagyon erőteljesen a moltmanni eszkatológikus gondolkodásban ír és fogalmaz, és éppen erre nézve, tehát ő is egy ilyen teleológikus teológiát folytat, úgymond, tehát a cél felől, az új teremtésben való kiteljesedés felől közelíti meg, hogy afelé tart a világ, afelé tartunk, nem egy pozitivista értelemben, hanem hogy már most abban valamilyen szinten részesedhetünk, hogy előkerült vagy bekerült ez a participáció fogalma is. És az, ami kapocs, amivel Wolf ezt tehát a végtelen vagy az eszkatont a jelennel összeköti, az az Isten országa fogalma, ami már a Jézus tanításában is egyszerre az eljövendő Isten országára, örökké valóságra mutat, de ugyanakkor az, ami itt van köztetek, az, aminek itt is részlegesen meg kell valósulni. Tehát egy ilyen részlegesen megvalósuló eszkatológia az a háttér, amiben Wolf is a jó életnek ezt a vízióját leírja. Köszönjük szépen. Tehát igazából szó volt arról, hogy mit, vagy miért, tehát az erényetikával kapcsolatban, de hogyha az erényetikáról beszélsz, akkor számomra például felmerül a kérdés a hogyannal, mert hogy az erényetikában ez az erényes mi voltunknak a kialakításának egy nagyon nagy hangsúlya van, és eszembe jut például Pierre Hadot, aki ezt meg nagyon erősen kihangsúlyozza, hogy a görög filozófiának ez a gyakorlati aspektusa mennyire fontos. Hadot elkezdi az egyik tanulmányában felfedni, hogy hogyan hagyományozódtak át ezek a lelki gyakorlatok a kereszténységben. Igazából az lenne a kérdésem ezzel kapcsolatban, hogy például mik azok a nem tudom, lelki gyakorlatok, hogy egy ádói fogalmat használják, ami például pont ehhez az erényes élethez kell egyrészt, másrészt meg még rákérdezni kell, hogy milyen most erények, akkor a bölcs, tehát hogy a keresztény bölcs, mert hogy nem ez az ataraxia helyzetben, ha jól értem. Köszönöm a kérdést. Nem ismerem a szerzőt, akit említettél, viszont tehát, hogy a keresztény bölcs, úgymond, és szerintem ezt nagyon szépen át lehet ültetni Arisztotelésztől is, tehát aki beszél egyrészt a pronézisről, a gyakorlati bölcsességről, másrészt pedig a szófia, a szemlélődés, az a bölcsesség, amire törekszik, és amit ő még nem tölt meg olyan tartalommal, mert hogy elveti a legfőbb jónak az ideáját, tehát az a tárgy hiányzik, ami helyébe viszont mi oda tehetjük azt, és amit Aquinoi meg is tesz, hogy Krisztus szemlélni, tehát hogy Krisztusban lenni, Krisztushoz hasonlóvá válni, ami a megszentelődésnek a teológiája. Tehát hogy ez a legfőbb, hogy Krisztusban lenni, Krisztus szemlélni, és innen visszafele, mert hogy Arisztotelésnél is ez a legfőbb erény, és utána jönnek azok, amik
ennek fényében kialakulnak a gyakorlati erények, és amiben pedig nagy mozgásszabadság már Arisztotelésznél is, aki nem kazuisztikusan fogalmazza meg ezeket, hanem mint egy középutakat, tehát hogy az adott helyzetben mi az, ami az erény szerinti. És hogyha ott van ez a végső képként vagy célként Krisztus előttünk, és ott vannak a bizonyos helyzetek, ahogy Bonhoeffer is az ő etikában megfogalmazza, tehát hogy Krisztusban vagy Krisztus szerint cselekedni az adott helyzetben, hogy nem, hogy ez jó vagy rossz, hanem hogy Krisztusban az adott helyzetben, hogy cselekszel. Még ehhez? Igen, ehhez kapcsolatban csak egy gyors kérdés, hogy akkor hogyanhoz hozzátartozik az, hogy a kardinális erények és a tipikusan keresztény erények a gyakorlása vezet ehhez a krisztusi magatartás, tehát ennyire Akvinói Tamás-szerű, ennyire tomista utat le tudunk rajzolni, hogy most 21. században is, hogy érdemes-e? Nem, most már az érdemnél kikötve, tehát ez akkor már az lenne, hogy ilyen érdem etika, tehát hogyha én erényesen ezeket a lépéseket megteszem és kigyakorlom, akkor jutok el a boldogságra, nem így gondolom. És maga még Arisztotelész sem azt írja, hogy ha erényes leszel, akkor majd eléred a boldogságot, hanem maga a boldogság az abban van, hogy erényesen élsz, cselekszel. Tehát, hogy nem egy ilyen végcél, amiért meg kell dolgozni erényesen, hogy majd Krisztust megismerjük, hanem inkább az elsődleges. És egyébként Aquino is azt mondja, hogy Isten maga munkálja bennünk az erényt, akármilyen katolikusnak állítjuk be, habár akkor még nem lett volna, mihez viszonyítsuk, hogy katolikus legyen, de hogy ő sem azt mondja, hogy az ember ügyessége, erényessége az, ami elvezet Krisztus megismerésére. Ezért nem volt Luthernek és Calvinnak könnyű dolga Aquinoival. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! És akkor a következő előadónk Bacsó István, szintén a Tudományegyetem doktorandusza, Kolozsvári Protestáns Teológiai végezte a tanulmányait, utána Bábesbolyi Tudományegyetemen filozófia történelmi szakon végzett, Bázelben tanult, és jelenleg Székelytalásfalván lelkipásztor. Az előadásának a címe a Történelmi Emlékezés teológiai kritériumai Tavaszi Sándornál. Társítottam. Vagy megesszék el? Nem ide is nem tudod sem lehet. Titus? Van itt a szabadja.
Látszik a... Igen, csak a kárrövére. Baj, nem akar. Itt az elmásunk? Jaj! Elnézést a kellemetlenségét. Néhány pontban szeretném a történelmi emlékezet teológiai kritériumokat vázolni ebben a rövid előadásban. A teljesség igénye nélkül néhány ponton röviden az emlékezet kultúráról, aztán az emlékezésnek a teológiai kritériumairól, pontosabban csak egyről, és pontosabban csak Tavaszi Sándornál, illetve érintem még Makkai Sándort is. Hogyha az emlékezet kultúrát szemléljük, illetve az emlékezetet nagyon általános jelleggel, akkor azt mondhatjuk, hogy az elmúlt században, elmúlt évtizedekben, hát ez is minthogyha reneszánszát, illetve nem is reneszánszát, hanem most van kibontakozó félben, és bármelyik témát tekintjük, legyen az ugye a holokauszt globális szinten, mint téma jelen van, ugye gondoljunk csak a középiskolai oktatásban, a már tantárként szerepel, de hogyha szűkebb környezetünket, magyarságot tekintjük, akkor is érvényes az a tétel, hogy az emlékezés mint olyan nagyon releváns és témacentrikus, akár a trianoni szerződést, a magyarságot meghatározó traumáról legyen szó, akár a múltrendszernek a tematizálásáról, tehát mindenképpen jelen van. Néhány szempont, úgymond tudományos szempontból a kollektív emlékezetnek a megragadásához. Ennek a gyökerei Maurice Halbachhoz vezethetők vissza, aki azt mondja, hogy az egyének a maguk identitását csoportoktól nyerik el, tehát csoportfüggő, szinte minden tekintetben, emlékezetben minden bizonnyal az egyének meghatározása. A kollektív reprezentációk legnagyobb köre ugyan a világvallások mentén körvonalazódik, ahogyan ezt Halbach az elemzésében megjegyzi, de a szekularizált világunkban a nemzeti kulturális határ is ugyanilyen fontos. Halbach szerint az egyén emlékezeteit, feltételeit vizsgálva eljutott arra a felismerésre, hogy az emlékeket azért tudják az egyes szubjektumok pontosan előhívni, mert egy bizonyos csoportnak a tagjai, akiknek közös céljuk, értékrendjük van. És természetesen egy időben akár több csoportnak is tagjai lehetnek, és ugye az identitásukat, és ezzel szervesen összefügg az emlékezésüket, ezek a bizonyos csoportok határozzák meg. Ez az egyik fontos aspektus. A másik az, hogy mindig a jelenhez igazodnak ezek az előhívott emlékek is, tehát a jelen aktualitása egy bizonyos társadalmi keretben, amit ő cadre social-nek nevez, igencsak meghatározó ezeknek az emlékeknek az előhívásában. Ugyanis azokra az eseményekre emlékezünk, amelyek elfogadottak, vagy amelyek társadalmilag, abban a csoportban, ez lehet egy kisebb, vagy akár egy nagyobb makrocsoport, megerősítést nyernek. Ugyanakkor az egyes individuumok emlékei kulturális sémák által meghatározottak, viszont ezek a struktúrák egyénekből tevődnek össze, képlékenyek, interakciók, kommunikációs folyamatok mentén szerveződnek, tehát mindig ki vannak téve egyfajta változásnak. Halbach ezt egyébként konkrét példákon is szemlélteti, például a családnak
ugye a változásán, a generációs különbségeken. Tehát egy másik fontos jellegzetessége tehát az interakció, kommunikáció és a generációkon átívelő jellemvonása, a hagyományozódás. Ennél pontosabban viszont a következőkben Jan Assmann dolgozta ki a kulturális és kollektív emlékezetnek a teóriáját. Ő egyiptológus lévén az ókori kultúrákat kutatta, de érintette a zsidóságot is, bibliai vonatkozása is van az ő kutatásának, és ugyanúgy kimutatta azt is, hogy ez az emlékezés, mint olyan meghatározó a szentírás összefüggében is. Ő megkülönböztette, Hallbachs menténél beült tovább gondolva, a kommunikatív és a kulturális emlékezetet. A kommunikatív a társadalmi interakciókon, különböző megjelenési módokon alapul, vagyis azok osztják meg egymással, akik részesültek benne áldozatokként, tanúként vagy tettesekként, és ez a kommunikáció laza szabályok mentén működik, diffúz, a kommunikáció szabadsága ellenzik, tehát mindig ugye az egyénektől függően. Ezzel szemben a kulturális emlékezet nem feltétlenül csak a közvetlen múltra koncentrál, ugye a 80 évben határozza meg a kommunikatív emlékezetet Assmann, hanem a kulturális emlékezet akár a régmúlt homályába is visszanyúlhat, és előhívhatja ezt a jelenbe, azért, hogy ezt felhasználva, ezt integrálva jelen különböző kihívásaihoz igazítva, abból identitását megerősítse. Ezt ő kulturális emlékezetnek nevezi, és több példán is kimutatja, antik példákon, egyiptomi példákon, de ugyanez érvényes a zsidóság meghatározásában is. Ugye a deuteronómiumi történeti mű, a jósiási reform, előkerült egy régi törvénykönyv, ugye, és akkor ez a jelenre nézve megerősítette, és kohéziós jelleggel bírta a jelenre nézve. Tehát kulturális és kollektív emlékezet, 80-100 év az egyik, tehát legtöbb, a másik pedig akár a mitológiai, tehát így nevezett mitológiai múltba is visszatekinthet. Viszont a kettő nem feltétlenül csak külön mozoghat, hanem együtt is, ahogyan erre némely szerző felhívja a figyelmet, hogy nem feltétlenül kell minden esetben és lehet ezeket szétválasztani, ugyanis a kettő együtt is érhet. Nagyon röviden az elméletekről ennyit. Annyit még megjegyezhető, hogy az emlékezésnek morális szempontjai is vannak. Például a felelősségvállalás, tehát az, amire emlékezünk, amit előhívunk és aktuálisnak tartunk a jelenben, azért felelősséget vállalunk, és van egy morális aspektusa is. Most mi történik, hogyha az emlékezet kultúrát, az emlékezésnek jelen teóriáit megpróbáljuk rávetíteni a Trianon utáni erdélyi magyarság életére? Meglepő módon nagyon sok tekintetben talál átfedéseket látunk, tehát bizonyos szempontok és feltételek mentén alkalmazható ez az emlékezet. Nézzük hát meg akkor közelebbről néhány pontban, egész röviden ezeket a kritériumokat. Mi határozta meg a múltnak a felidézését ebben az időszakban, ugye a kollektív traumát követően? Emlékezzünk, de mire emlékezzünk? Közvetlenül a megelőző évekre, a háborús körülményekre, a traumatikus élmények előhívása nem biztos, hogy a legjobb ötlet. Egyébként is egy óriási szakadás vagy hallgatás követte, sokként tételeződött ez a magyarságot ért csapás. Viszont, ahogyan
egyre inkább akkomodálni kellett az új helyzethez, kiderült, hogy az emlékezés az nem biztos, hogy ártalmas, sőt éppen ellenkezőleg megerősítheti a megmaradásnak, az identitásnak a tényét, és így történhetett meg az, hogy olyan témákat hívtak elő az erdélyi magyar gondolkodók és írók, amelyek a mieink, amelyek a történelmünknek szerves részét képezik, és a jelenre nézve megtartó erőnek bizonyulnak. Tehát ilyen volt, amit a transzilvanizmus nagy fellegébe sorolhatunk, ugye minden, ami az erdélyi vonást, az erdélyiséget támasztja alá, a gondolkodás, kulturális tényezők, a nyelv, a transzilvanista helyek, úgymond az épületek, de a történelmi témák is. Sőt, a történelmi témák hamarosan úgymond önálló életnek eltek, mert az irodalom szintjén például a történelmi regények, azok reneszánszukat élték, és ekkor bontakoztak ki igazából. Tehát ezek a történelmi témák, itt most nem sorolunk fel mindenkit, aki ebben közrejátszott, és aki ugye ebben nagyot alkotott. De például Kós Károlytól egy idézetet azért meghallgathatunk. Hallgatom Erdély köveinek beszédét, időtlen idők óta népek és hitek, fajok és kultúrák keveredő helye ez a föld. Északról és délről, napkeletről és napnyugatról előnyomakodó népek és kultúrák bárhol Európa szomjas földjén, ha halálos tusában összeroppantak, akkor megvert fél vérző, megrettent búvóhelyet kereső töredékéből bizonyosan került királyhágó és székelyhallgasok közé is valamennyi, a rengeteg titkos erdőkbe, a dugott meleg völgyekbe, és a később szerencsés véletlen vagy szerencsétlenség okából el is hagyta ezt a földet valamelyik, mindig marad belőle itt valamennyi, tehát nem kis pátosszal tekintve ezekre az erdélyi elemekre. Miben járulhat hozzá a teológia, és mondhat-e valami újat az emlékezés, az emlékezett kultúra rendjén? Visszakanyarodva a fő elmélettevőkhöz, Halbachhoz és Aslanhoz, ők kategórikusan kimondják, sőt éppen vallásos csoportokkal bizonyítják azt, hogy különböző csoportoknak az identitása éppen a vallások mentén szerveződött, és ez igaz a kereszténység esetében is. Most nem részletezem különösebben, hanem rá is térnék akkor Tavaszi Sándornak a gondolkodására, illetve az akkori teológusoknak a kritikus hozzávétel viszonyulására. Mit tehet hozzá a teológia az emlékezéshez? Ha csak ezt a kis beszámolóját, könyvét nézzük meg Tavaszi Sándornak, a református egyház jelentősége Erdély történetében, akkor látható, hogy Erdély történetét tekintve jelentkezik a református egyház is, és nem maradhat el ennek a történetében. És az az igény is megfogalmazódik a részéről, nem csak egy különálló csoportosulásként, közösségként értelmezhető a reformátusság, hanem olyan entitásként, amely lényegében határozta meg Erdélynek a történelmét. Idézet: az az etikai magatartás, amelyet erdélyi szellemnek nevezünk, elsősorban a református egyházban élő szellemnek az alkotása. A református hívő hitbeli meggyőződése, hogy nem véletlenül van a maga helyén és idejében, nem véletlenül tagja a maga nyelvközösségének, népének és nemzetének. Hát hitvalló egyháznak lenni ebben a tekintetben ezt jelenti, hogy az élet minden területén megmutatkozik ez a hitbeli elköteleződés. Ha kritériumokról beszélünk,